Csetneki József köszöntötte a megjelenteket és az alkotókat a Belső útjaink című kiállítás megnyitóján. Három fiatal grafikus mutatkozik be Sátor alja új helyben. Közös vonásuk, hogy mesékhez készítenek illusztrációkat. A képzőművész ennek ellenére nem a gyermeki világot tárta fel beszédében, hanem a mesék és a felnőttek közötti hidat domborította ki. A mesék különös világa az a mi sajátos kultúránkban fordult kifejezetten csak a gyerekek felé. A mesék az ősi kultúrákban tanítások átadására szóltak. A mostani népmesékben ez az íz, ez a kicsit lehámozható üzenet, ez még mindig ott van, de alapvetően ezek jelentős része titkos tanítás is volt, és beavatottak, mondhatták el, árulhatták el ezeket a tudásokat beavatottaknak. Tehát nem is volt mindenkié a mese. Mosolygó Veronika képeiből a vidámság tükröződik vissza. A gyerekek lelki világához közelíti rajzait, még a gonosz boszorkányt és az ördögöt is megpróbálja kedvesen ábrázolni. Édesanyám óvónő, és gyerekekkel foglalkozik, és közel áll hozzám ez a világ, a mesevilág, a gyerekek, és mindig is érdekelt az illusztrálás, mert gyerekkoromtól kezdve nagyon szerettem rajzolni, pályázatokra készültem, otthon festettem, rajzoltam, és végig kísért ez a pályafutásomon. Halász Géczi Ágnes szerint minden embernek újra bele kell bújnia abba a gyermekiénjébe, ami egykor volt, és amit legtöbb esetben már el is felejtettek. Nehéz is ez a munka egy kicsit, hiába gondolják, hogy mese gyerekeknek való, ez nem így van. Ugye nagyon nehéz visszásnunk azért, már a mindennapi gondjaink, munka és mindenféle stressz mellett a gyermeki világunkba, és újra felidézni azt. Tehát ez egy nem egyszerű dolog, hogy tisztán is, és úgy visszaadjuk ezeket, hogy a gyerekek értsék is, ne legyen nagyon felnőttes, és saját magunkat is azért tudjuk adni bele. A Sátor alja új helyi tárlat harmadik kiállítója Kassa Julianna. A három fiatal alkotót nem csak az köti össze, hogy a mesékhez készítenek illusztrációkat, hanem barátnők is. Közös kiállításuk június 20-áig tekinthető meg a Zemplén galériában.